Kovács Timi vagyok, körülbelül 2 éve csináltam a tetoválásom. Hát ez egy ilyen hirtelen ötlet volt, így nézegettem neten, és nagyon megtetszett ez a tetoválás, és egy hét alatt el is mentem a kozmetikusomhoz, és megcsináltattam a tetoválásomat. És mennyit szántál rá? Hát úgy voltam vele, hogy ilyen 4-5 ezer forintot rászánok, és hogyha annál több, akkor nem csináltatom meg. Szülőknek van otthon tetoválásuk? Ö, egy családtagomnak sincs tetoválása, csak nekem. És tudnak otthon róla egyébként? Hát anyának előtte el is mondtam, ő is támogatta, és neki is tetszett, jó ötletnek tartotta, főleg azért, mert olyan helyen van, ahol el is tudom rejteni, és meg is tudom mutatni, hogyha azt szeretném. Hát édesapám az így nem nagyon tud róla. És hány tetoválást tartasz úgymond egészségesnek? Hát szerintem, hogyha hát ha elég nagy a tetoválás, az nagyon csúnya, legalábbis nekem nem tetszik, főleg, hogyha az egész testem van, meg nekem inkább a fekete-fehér tetoválások tetszenek. És tervezel még tetoválást? Hát azt tervezem, hogy most 19 csillagom van, és ugye már 20 éves vagyok, és minden évben szeretnék egy csillagot hozzávarratni. Köszönjük szépen!